Érdekel a vállalatirányítás, de valami miatt nem léptél még. Ebben a videóban megmutatjuk, hogyan tudod egyszerűen hasznosítani megoldásunkat. Szeretettel köszöntelek, most áttekintjük, hogy milyen akadályok merülhettek fel korábban, és ezekre milyen választ ad a Promera ERP szoftver. Ha önre valamelyik egy kicsit is igaz a következők közül, akkor örömmel mutatom be önnek megoldásunkat. Partnereink korábban az alábbiak miatt nem vezettek be ERP szoftvert. Először is, a szoftver túl összetett, nem akarok vele kínlódni. Másodszor, kisvállalkozásnak túl drága. Harmadszor, túl hosszú a bevezetési idő, és nem szüneteltethetem a munkát. Negyedszer, egyedi működésem van, nem lehet szoftverrel kezelni. Ötödször, a szoftver használata időigényes, nincs erre idő. Végül pedig, ha probléma van, leáll a munkám. Minden ERP szoftver túl összetett? A Promera ERP szoftvert úgy terveztük, hogy átlátható, könnyen kezelhető és egyszerű legyen. Valójában nem megtanulni, hanem csupán használni kell. Mindenből az első létrehozása a legnehezebb, de amint megmutatjuk, egyértelművé válik. Támogatást is nyújtunk a használathoz, hogy zökkenőmentesen tudj dolgozni a rendszerünkkel. Az automatizáció révén a rendszer segít egyszerűsíteni és gyorsítani a mindennapi munkafolyamatokat, így kevesebb időt kell a papírmunkára és adminisztrációra fordítanod. A Promera ERP szoftvere valóban túl drága lenne? Szoftverünket kifejezetten a kis és középvállalkozások igényeihez igazítottuk, így a közepes árszínvonalat használunk, azonban több szolgáltatást és funkciót biztosítunk. Megtakarítás. Egy partnerünk kiszámolta, hogy 10 millió forint befektetése a szoftverünkbe 2 éven belül térül meg. Hogyan? A következők miatt először is csökkenti az adminisztrációs terheket. Másodszor optimalizálja a munkafolyamatokat, szakértőnk is igénybe vehető. Harmadszor növeli a hatékonyságot. A beruházás gyorsan megtérül, mivel időt és pénzt takarít meg, ez miatt hozzájárul a vállalkozás növekedéséhez is. Szoftverünk bevezetése gyors és zökkenőmentes. Szakértő csapatunk minden lépésnél támogatást nyújt, hogy a bevezetés minimális időráfordítást igényeljen részedről. A célunk az, hogy a rendszer gyorsan működőképes legyen és minél előbb élvezhess a rendszer előnyeit, anélkül, hogy a napi munkafolyamatokat megzavarnák. A rendszerünk rendkívül rugalmas és könnyen átalakítható a különböző iparágak és vállalkozások igényeinek megfelelően. Partnereink foglalkozások szerint asztalos, tüzép, szóda és ivóvízellátó, konténerszerelő, nagygépszerelő és üzemeltető, épületgépész, villanyszerelő, napelemszerelő, melegétkeztető, cukrász. Minden szakmának megvannak a maga sajátosságai, ezért az ERP rendszerünk moduláris felépítése lehetővé teszi, hogy csak azokat a funkciókat használd, amelyekre valóban szükséged van. Emellett szakértőink segítenek az egyedi igényekre szabni a rendszert, így biztos lehetsz benne, hogy minden folyamatodat hatékonyan tudod kezelni. Az ERP rendszer pont abban segít, hogy időt takaríts meg, automatizálja a mindennapi adminisztrációs feladatokat, például a számlázást, a raktárkészlet nyomon követését vagy az ajánlatkészítést, így több időt fordíthatsz a valódi munkádra. Kevesebb papírmunka, több produktív idő, ez a rendszer célja. Továbbá a felhasználó barát felület révén a rendszer használata nem jelent majd extra terhet, hanem inkább megkönnyíti a mindennapi feladatokat. Ügyfélszolgálatunk és technikai támogatásunk mindig rendelkezésre áll, hogy gyorsan és hatékonyan megoldjuk a felmerülő problémákat. Továbbá rendszerünk megbízható és stabil, minimális a meghibásodás kockázata. Emellett rendszeres frissítésekkel és karbantartással biztosítjuk, hogy a rendszer folyamatosan zökkenőmentesen működjön, így nem kell aggódnod a technikai nehézségek miatt. Mindezeken felül rendszeres biztonsági mentések és ellenőrzések segítenek a folyamatos fejlesztésben. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben a videóban. További információkért keresd weboldalunkat, LinkedIn, Facebook és YouTube oldalainkat.
További kérdésért fordulj hozzám bizalommal a megadott e-mail címen és telefonszámon, termelj hasznot szoftver megoldásainkkal,